Na, szia Dave! Szia Dave! A faszom, ez nekem nem megy. The attack is codenamed Operation Thorn. Értitek? Megcsináltuk mi! Meg ő! Megcsináltuk! Meg én, érted én, meg ő! Na, szia Dave! Szia Dave! Hát, én kezdem. Elkezded. Elérkezett ez a nagy nap, végre olyat tudjuk adni az ajándékot, amire annyira készültünk. Hát, 10 perc. Sokat készültünk rá. Tehát, nem is tudom, hol kezdjem. Szeretném megköszönni azt, hogy így 12 éve te vagy a legjobb barátom, és hogy mindig mellettem álltál, akármi volt, akármi lesz, tudom, hogy mindig mellettem állsz, és nagyon sokat segítettél. Nem is tudod, mennyire hálás vagyok neked azért a sok dologért, amit értem tettél és teszel mindig is, és az, hogy vagy nekem, akivel minden problémámat meg tudom osztani. Megcsináltál! Állj le! Jó, megadom! Megadom magad! Mit is mondjak, hát igazából amióta ismerlek, a durván 2,5 éve, még a THT-val kezdődött annó minden. Soha nem gondoltam volna, hogy mi ennyire jobban leszünk, mint amennyire, és tudom, hogy volt a barátságunknak is szebb időszaka, amikor sokkal többet találkoztunk, sokkal többet dumáltunk, de ez nem változtat azon, amit gondolok és így érzed érzek irántad, mint barát. Szóval köszönök mindent, köszönöm, hogy vagy nekem. Csináljuk! Emlékszel még, amikor így átjöttél hozzám, lehajtott fejjel. És ki voltál bukva azért, hogy te milyen önző vagy. Hogy lehet valaki annyira önző, mint te? Mert hogy te nem azért segítesz másoknak, mert az nekik jó, hanem azért, mert neked örömet okoz hogy másoknak segítesz. Hát nem tudom, még életemben nem hallottam még ekkora nagy hülyeséget, amit mondtál, mint ez. Hát de hát ezért vagy önzetlen. Ez az egyik olyan tulajdonságod, amit nagyra becsülök benned, és mélyen tisztelek, hogy oké, jó módú családból származol, de egy az, hogy ettől nem vagy elszállva, és igazából így emberek közt mindig is tudtad, és tudod, hogy hol a helyed. És ezt nagyra becsülöm benned. Ez az egyik jó tulajdonság, amit itt közölni szeretnék veled.
Hát Dévén, amit nagyon imádok benned az az, hogy ritka megértő vagy, tehát akármit el tudok neked mesélni, és még hogyha nem is reagálsz rá, látom rajtad, hogy érdekel és szívesen meghallgatsz, és próbálsz segíteni mindig, és hát nem is tudom, tehát nem azt mondom, hogy ez az önzetlenség, mert ez a barátság, tehát az egyik legjobb barátom vagy, és nagyon szeretlek. Hát igen, ezt igazából én is elmondhatnám rólad, tehát ja, ez lett volna a következő, amiről lehet, hogy beszéltem volna. Hát, Imádunk. ja. Egyszer nem lehet veled betelni. Mert például össze szoktunk veszni. Vannak ilyen, mostanában elég sűrűn összevesztünk, mert neked is olyan rosszabb napjaid vannak, meg nekem is, és akkor ilyen minden szaron összeveszünk, de akkor ne tudd meg, hogy mennyire idegbeteg vagyok, hogy györcsöl a gyomrom, hogy már megint összevesztünk, meg mit tudom én, és egyszerűen nem bírom ki azt, hogy veled haragú vagyok, vagy valami. De hát egyszerűen nem tudom szavakba foglalni azt, hogy mennyire szeretlek, és hogy mennyire fontosnak tartalak az életemben. És ezzel vagy sosem egyedül. Mert nem csak mi szeretünk ennyire, hanem még nagyon sokan. És ez ritka. Hát meg az, hogy ritka olyan jó ember a világon, amilyen te vagy. És pont. Oké, lökjél nekünk egy rókistet. Hát így összegezve a dolgot szerintem mind a ketten csak remélni tudjuk, hogy ugyanazt a szerepet be fogod még tölteni továbbra is mindkettőnk életében. Nem lenne teljes nélküled a világ. Ja. Mit mondjunk még? Egyszerűen tényleg nem lehet szavakba önteni azt, hogy mennyire fontos ember vagy. És szerintem ezt a világ is tudja, hogy milyen fontos ember vagy. És a világnak szüksége magát lenni. Vagy ha még esetleg nem tudja, majd úgy is megtudja. Majd úgy is megtudja. Mert ritka egy olyan kincs, mint amilyen te vagy, Dave. Olyan vagy, mint Minecraftban a Bartok. Nem? Szeretünk. Szeretünk. Ja, szeretünk. Úgyhogy majd találkozunk. Aztán Ja. majd jól felköszöntünk élőben is. Ja. Na, Mondjuk addigra már úgyis felköszöntöttük, mire ezt ő látja. nem baj. De felköszöntjük még egyszer. Felköszöntjük még egyszer. Na hát akkor továbbra is sok boldog születésnapot kívánunk, és élvezd a kis bulit, amit összerecsintett neked a Sweet 18. A Sweet 18. Pontosan. Na, majd ott Ali. Majd ott alig. Bye! Speciális effekt. Bum bum bum. Ilyen még a kamera. Tökéletes. Jó van. Kellett volna neki filmdeni, nem? Még finkhatsz. Még belefér. De nem jön. Útvapusülés. Értitek? Megcsináltuk. Mert tizek megcsináltuk.